Van, ami már kész van, nagyon sok minden még most épül, de az biztos, hogy Pécs új kulturális városrészében, a Zsolnai negyedben már most órákat lehetne mászkálni. Mindent nem fogunk tudni megmutogatni, de körülnézünk egy kicsit, és megnézzük, hogy hogy áll a Zsolnai negyed. Ott látszik, hogy elkülönül a gyártási és a kulturális funkció a Zsolnai negyedben. Ott működik a gyár, itt pedig lesz a kézműves utca, egy borozóval, irodaépületekkel és hasonló funkciókkal. Jelenleg itt még a sár az úr, de hamarosan itt boldog családok és érdeklődő látogatók fognak sétálni. Gumicsizmára nem lesz szükség. A legjobban erről a teraszról látható a Zsolnai negyed leginkább elkészült része, a Sikorszky ház. Ez a tető itt fölöttem nem fog itt maradni, ez egy ideiglenes védelem annak a terasznak, ami az Eozin kávézó részét fogja képezni. Ez alatt működik majd egy étterem, a közelében találhatók az rezidens szállások, és közvetlenül mellette fog működni az a kiállítás, ami a zsolnai gyár és a család történetét mutatja be. Itt benn zajlik a munka, éppen padlóburkolatot raknak le. Ez ugyanis a dozsó, ami megújul, és a Bóbita Bábszínház fog itt helyet kapni nem sokára. A Zsolnai negyed északnyugati sarkán vagyunk. Ez az a hely, ahol nagyon sok kulturális funkció fog új helyszínt kapni a városból, innen pedig nagyon jól körül lehet nézni, hogy mi hol található majd itt. A hátam mögött van, és azért nem látszik, a varázslabor és a planetárium, viszont van olyan, ami innen is nagyon jól megmutogatható, például a Pécsi Galéria, amiben egy működő kiállítás már megtekinthető, mögötte épül az Ifjúsági Központ rendezvényhelyszíne egy udvarral és a cifrakéménnyel, kicsit mellette arrébb a Sikorszky ház, amiben a Gyugyi gyűjtemény van, ezt ölelik körül egyetemi épületek, ahová művészeti karos tanszékek fognak beköltözni. Ott van egy nagyon jó kis erkély is, ahonnan megint csak jól körül lehet majd nézni, oda is átmegyünk. A planetárium kupolája mögött vagyunk, a varázslabor sarkánál. Innen látható valami, ami szerencsére megmaradt, egy kis apróság. A zsolnaiak ugyanis nem fára épített kisházat vagy kerti sátrat adtak ajándékba a gyerekeiknek játszóhelyül, hanem egy ilyen kis kerámiával díszített kuckót. Mögötte látható egy üvegház is, ami megmaradt, szintén újjá fogják varázsolni. Ahol most járunk, a dozsó környéke az még egy kicsit vadregényes, de ez a terület itt el lesz rendezve szépen. Ez a lejtős, zöld felület lesz, ami ráfut itt a Pécsi Galériának az épületének a tetejére. Onnan jöttünk le, az alatt a terasz alatt látható egy bábos órajáték, az a dozsó épület, amiben a Bóbita Bábszínház kap új helyet, és amit onnan nem tudtunk megnézni, az innen jól látható, a planetárium kupolája, és a varázslabornak az épület az ablakokkal. Pécsi Ifjúsági Központnak a rendezvényterme lesz, egy több száz fős könnyűzenei koncertek lebonyolítására alkalmas helyszín. Ott látható mögötte a kiszolgáló épületek, irodák és hasonlók, amelyek egy udvart ölelnek körül. Ez az udvar is rendezvényhelyszín is lehet majd a jövőben egyébként. Azzal együtt, hogy látható benne egy hatalmas nagy monstrum, a cifrakémény. Ezek a kémények egyébként annak idején nem túl biztos alapra épültek, utólagos beton szerkezetekkel kellett megerősíteni őket. Ezt elvégezték, úgyhogy jöhet a buli. Hogy a városnak egy mennyire sűrű kulturális gócpontja alakul itt éppen, az abból is látszik, hogy macskaugrásnyi távolságban van ide a Kodály Központ, mögötte a Tudásközpont, és ez itt éppen, ahol állunk, ez a
Pécsi Tudományegyetemnek az egyik művészeti kari leendő épülete. Itt a zeneművészeti képzés fog helyet kapni, mellette képzőművészet és egy médiatudományi és kommunikációs képzés, ami egy szomszédos épületben fog zajlani. Két egyetemi képzés épülete látható mögöttünk, a zeneművészeti és a képzőművészeti, amelyeket a különböző művészeti ágak békés együttélése jegyében egy gyaloghíd köt össze. Hídból egyébként nem egy van ezen a környéken, van egy másik gyalogos átjáró is, ez az impozáns fémszerkezet, ami egy gyalogos összeköttetést biztosít a negyed északi és déli oldala között. Az egész terület akadálymentes lesz, például liftekkel lesz megoldva a közlekedés azok számára, akik ezt csak így tudják megoldani. Körülbelül 200 autó fér majd el ide, ez a parkolóház, itt lehet majd leállítani azokat a járműveket, amivel érkeznek a látogatók, és gyalogosan fogják tudni megközelíteni a Zsolnai negyed különböző részeit. Emellett látható egy új épület, az egyetemi menza fog ott helyet kapni, amögött pedig az egyetemi színpad, egy könyvtár és további műtermek, oktatási helységek a képzőművészeti képzés számára. Thank you.